Szia, szia! Na, folytassuk tovább a csodás kalandot. Nézzük. Hogy vagy? Nem aludni akarok, megcsinálni az ágyat. Így jó a hang? Vagy állítsak még rajta? A játékra gondolok. Jó, oké. Egy kicsit emeltem rajta, mert elég halk volt. Ma van egy macskánk, nem ártana neki valami holmi. Jó. Van még rá kis pénz, úgyhogy belefér. Ilyenkor várni kell, meg jöjjön. A pénzt, ja, jó. Kicsit megijedtem, a pénzt ezt elvetted. Ó, ilyenkor mindent helyez. Na, óha. Na várjál. Át akarom költöztetni ezt az egészet. Ide hátrább. Mert itt van is neki hely egyébként. Meg én nekem itt szimpatikusabb lenne ezen az oldalon. Másik oldalon meg így ilyen kis, tudom én, veteményest majd később. Meg ilyesmik. Úgy gondolnám. Úgy jól néz neki. Aztán meg kiderül. Aha. Még achievement is jár ezért. Jó pofa. És ez a fű, ez mire lesz jó? Bal oldalt középen majd jön egy üzi. Aha. Jó. Azt nem tudod véletlenül, hogy mire lesz jó egyébként ez a fű, amit így fölveszek? Mert így jó, hogy van, csak... Állatok etetéséhez ebből lehet szénabálat craftolni, oké. Az jó, köszi. A fogalmam nem lett volna. Akkor azokat addig elrakjuk, mert azt még gondolom odébb lesz egy kicsivel. Egyelőre még nem kell vele foglalkozni. Ezt itt hagytuk. Meg ott fönn is. Egyből áthozom, hogy az legyen, hogy visszanő, tudod. Kis cserjével nem tudok mit kezdeni. És itt ezzel a földdel ez... A földdel mit fog tudni csinálni? Ez is visszanő majd? Van szomszéd is lent délen, és akkor vele kell, hoppá. Vele kell majd intézni, ez sok pénzbe kerül. Ja, hát azt gondoltam, nem lesz olcsó. Egyelőre úgy nézem, semmi nem az. De mondjuk miért is lenne. Ja, elvileg igen, de majd ásóval biztos, az jó. Oké. Meg szerintem még ide. Pont kiadja.
Vagy ide gondoltam, vagy ide, de akkor már úgy jobban néz neki. Így egybe az egész. Na, legalább működik a Stream Elements is. Nem mindig akarja egyébként az igazságot. Néha működik, néha nem. Ezt nem tudom, mitől lehet. Jó. Meg még itt kell ezeket kivágni. Ez biztos. Meg ott a jobb oldalit. Jó, meg hogyha meg lesz az első, akkor már könnyebb dolgunk lesz. Meg jó is, hogy itt lesz, mert így legalább nem felejtem majd el kivenni a szeneket. Van így elég hely van neki? Kiderül mindjárt, ugye? Micsoda? Ja? Futás! Pont kifért. De a király. Jó, szeneket kiszedjük. Körbe megyünk a bányába. Aztán utána kinyitjuk egy kicsit a kocsmát, sőt, múltkor megnyitottuk ugye a konyhát, úgyhogy megnézzük, hogy ez hogy működik. Mert gondolom jelenleg egy üres tér, vagy hát nem tudom, majd kiderül. Mit pakoljak ki, bocsi? Ja, ezt gondolom erre gondoltál. Aha. Hirtelen nem tudtam, mire gondolsz. Jó, jöhetnek a kövek, az úgy is kelleni fog. Legalább jó kevés van, hogy észrevettem. Már nem tudom, annyi fog kellene az építkezéshez, de gondolom rengeteg. Jó. Ott majd a természet visszaveszi. És be is lehet menni ott? Már mondtad, hogy van fönn éjszakon több bány is. Be is lehet menni a bányába? Vagy az hogy fog működni? Jó, mondjuk már mindjárt 3 óra. Úgyhogy lassan tényleg ki kéne nyitni. Ja, szóval ugyanígy vannak szétszórva, oké. Hát nem baj. Később lehet egyébként azt is megcsinálják majd. Nincs kizárva. Bár szerintem erről oda eljutok, hogy nekem kelleni fog a fa. Vagy mi? Fa? Kő? Addigra itt azért lesz már egy pár. Kezdésnek gondolom. Azt terveztem, hogy legalább napokat úgy kezdem, hogy kívülök, aztán kiszedem az ércet, a más nem. Ja. Hát nem tudom, mert az igazság, hogy lejjebb nem voltam. Bár fönn meg biztos nem voltam. Ja de, már volt egy másik mentés, abban leszaladtam. Tényleg.
De fönt viszont nem tudom, hogy néz ki. Meg is jöttek a cuccok. Király. Azért kőből is alakulgat szépen, fából is. Tényleg olyan, itt van a Firewood 35, az jó. Na ide figyelj, cica. Nesze. Nesze. És ezt hogy tudom meg... Ja. És ez egy egész izébe kerül vízbe? Jó, megtöltjük. Remek. Arra gondoltam, még egy asztal egyébként ide férne. Most itt 12 vendég van, azt hiszem itt 6-an férnek el, ott 2-en, az úgy 8, itt 4-en, igen, az 12. Szerintem egy 16 emberrel még elbírnék. Az még nem olyan sok. Szerintem. Jó. Ez itt csinálja magának szépen. Van nálunk? Van. Az jó. Is kell szög is mindenhez. Mindenhez is kell szög. Az most nem kell. Mert arra gondoltam, hogy lehetne még egy ilyen small dolgot csinálni. Mi kell hozzá? Wood plank, meg iron nail, meg wood pole. 20, ahhoz 40 kell, 60 darab. Mennyi van nálunk? 15, akkor kell még 45 darab. Jó, hát ez itt elgyártogatja magának. De mindegy, addig kinyitunk, aztán lesz valami. Nem, konyha. Ja, akkor most besz... A cica, igen. Hát milyen szépen elbugoltott magának, nem? Ez a craft room-om. Na, csináljunk porridge-ot. Összefűtsünk be neki. Hát nem tudom. Ez egy elég vajon? Egyelőre elég, azt majd látjuk, igen. Ez mi kell? Bucket fit water. Csak ennyi kell hozzá, semmi más. Az mondjuk jó. Ó, de mert... Vagy ez csak ízesítés pluszba? Amit kaptunk, ez a 10 akármi. De én nem akarok ilyet beletenni. Mert ez kell a sörhöz is majd, nem? Ó, de kell. Aha. Csak akkor gondolom most így kezdésnél kellett így tutoriálhoz. De ez jó, akkor sima vízből tudok csinálni már jobbat. És ezt még drágábban lehet eladni. Az jó cucc. Most kaptunk valamit. Maláta. Gondolom. Ja, hogy ebbe is fuel kell. Hát ez remek. Jó. Malt, igen. De ezt miből készíti? Ez csak Isten nevébe. Oké. Nem csináljál ilyet? Grain. De akkor mindenki... Mi ez a grain? Akkor kell hozzá mindenképp ilyen izé.
Barleyból csinálja. Ah. Ja, akkor azt azért adta. Oké. Mit tudom én, 5-ből csinálunk ilyet, 5-ből olyat. Jó, addig... Nem, ez mindjárt lejár a következőnél. Kiszaladunk, megnézzük, hogy áll a... Mit elkezdtünk. Jó. Így. Ez elrotyog magának. Várjál csak, és minden egyes darab ilyen vizes flaskába kerül. Jó, hát most erre elmegy a nap, de... Ezt meg kell tudni. Na mindegy, lesz nálunk egyel több vagy kevesebb. Ironból úgyis csak ezt az Iron Bar tudjuk szerintem, úgyhogy... Ez meg úgyis kelleni fog. Aha. 45, még 15 kell. De akkor meg gondolom ezeket is majd vennem kell magot hozzá, vagy mit tudom én. Már itt lehet valami... na várjál. Skill pontok a craftolással jön. Fizikális, természet és mentális. Oké. Fú. Akkor ezt már tudom már most, ezt a sört. Főzés. Ez kellene nekem, ez a tí. Ezt ha jól értem, akkor 2 kékbe, meg 3 darab zöldbe kerül, ugye? Legalábbis gondolom. Aha. Jó, akkor jó. Jó, akkor ezt még nem erőltetjük, úgy nézem. Na, add ide. Ó, ez még lejár. Aztán akkor jók vagyunk. Visszapótoljuk. Hogy fújtat. Úgy látom, kész is lett az is. Teljesen jó. Oké. Aha, már is fogyott. Jó. Mert nekünk kell... 1 darab small table, meg 2 small... Most mi nem? Szög. Szóval is felejtettem, hogy ehhez is kell. Igen, azt láttam, hogy repo 2-es kell hozzá, mindjárt megvan egyébként. Azt nézem, hogy szerintem holnap meg is lesz. Ügyeskedünk egy kicsit. Azért akarok még egy asztalt, hogy több mindenkit ki tudjak szolgálni. Hát gyorsabban jönne a pénz. Jó. Ez a small bench 2. Legyen. Ezt holnap kész le is tudom tenni. Bár ezt elég lesz majd holnap. Fölöslegesen nem égetem. Húha, mik ezek? Bitter hops.
Hú. Na jó, ezzel most nagyon vakon vagyok, de majd mindjárt meglátjuk. De rakjuk le ezt is. Ebbe is fuel kell. De miért? Jó, most kaptam meg a komlót, és akkor ebből a trutyiból, amit csináltam, meg a tobozból, meg a vízből, oké, csinálunk ilyen másik trutyit. Vigyázzatok velem, mert feketeves sörfőző vagyok. OK is. 3 daros, 4 puttonyos. Oké. Na szóval. Hogy áll az asztal? Az jó. Ja, hát 3 víz kell, ja. Jó is, hogy említed. Eredetileg azért jöttem ki. Bo. Mindjárt vége a napnak. Nem baj. Az nem baj. Ezzel amúgy érek valamit, hogy megsimogatom? Mert van fölött ilyenkor egy szívecske, az betelik, akkor mi van? Ó, csináld csak. Csak a craft. Van még nekünk itt ilyen szalvétánk. Ezt is tudok amúgy venni majd, vagy ez hogy lesz ez? Gondolom. Hadd ide várja, nem jó. Azt hogy tudom visszavenni? Ah, visszavettem, jó van. Majd erre az asztalra is kell, ami majd lesz. Ja, achievement jár érte, a király. Azokat szeretem. Na, mindjárt kész. Nagy. Ó, ezért is járt achievement. Craftoljak 50 itemet. Jó, hát ezt ma megvárom. Holnap új erővel tudjuk kezdeni. Nagyon jó. Gyerekek, ebben a kocsma lesz. Nem bízok semmit a véletlenre. De vagány. De nem tudom, ez egyébként sokkal nagyobb. Erre lenne meg jobb lenne, hogyha itt lenne mondjuk, ezen az oldalon lenne. Ja, így. Nagyszerű. És hogyha ide berakom, akkor elvileg bevilágítja ezeket is. Legalábbis be kéne, de majd meglátjuk. Na. Meg vagyok elégedve. Fával, hogy állunk, egész jól. Említettél nekem valami söprűt. Valami varázssöprűt. És a moppot írok be. Mob. Ez lenne az? Beragad a macska ott, azt mondod? Ja, később. Ha? Hát be miért nem jó itt? A fenébe. Ja, tényleg beragad. Hát akkor is, hogyha megcserélem. Így mondjuk.
Megnézzük majd, mennyire bugolt be a macska. Ha itt se, akkor berakom ide a sarokba. Jó, mindegy. Alszunk egyet. Hopp. Először még. Igen. Ó, kaptunk ilyen. Ó, pányicusz lesz itt. Igen, csinálja nekem sört. És ehhez kell ez a hops. Nem, anélkül is lehet. Vagy csak akkor úgy drágább lesz? Gondolom én. Jó. Jó, most nem érdekel, most kocsmát fogunk nyitni. Az, akkor azt lehet elrontottam. Jó, mindegy, jó lesz az később. Játék azt mondta, hogy több mentést is csináljak, de... Jó. Megpróbáljuk. Ez még egyelőre nem kell. Virágok sem kellenek. Így. Hogy ez mind másféle. Aha. Egyelőre kő sem kell. Na, már is lett helyünk. Ó, kész is a sörci. Tanuljak új receptet. Hát igazából ezeket is tudnám, de hát egyelőre még csináljunk sört, mert azt sem tudom, hogy hogyan működik ez. Meg amúgy nekem tea kéne. Azt nem hiszem, hogy gyerjezgetni kell. Lehet azzal jó járnék. Na várjál. 2. Akkor kell 2 alapból elő. Hogy ez most mihez kellett? Uha. Te a levél kell hozzá, hát akkor majd ezt, hát gondolom venni kell. Time pass. Akkor, aha, jó értem. Ha egy napot várni kell legalább, érlelni kell a sört itt a hordóba. Így jó, nem? Gondolom. És akkor ez a 20, ez kész lesz holnap. Vagy venni, ha lehet, de esélyesebb, hogy magot kapsz inkább. Te a magot, vagy ilyen gyümölcs, és akkor... Na jó, ezt majd rájövünk. Feltöltjük a bucketot, aztán mehet a nyitás. Mert 17 ezüstből nem lesz pénzünk. Hát itt se jó. Hol az Istenbe kéne akkor rakni? Itt se lesz neki jó. Hát én nem tudom. Hova kéne akkor? Oda is beszorul. Legyen itt.
Szegény macska rosszul érezte magát. Szoktak lenni. Serotult ez. Változó. Értem. Jó. Legyen úgy. De nem akarok kitanulni semmit, hát. Ja, be is lehetne zárni. Na, mindjárt többet látok. Nyugalom, nyugalom. Itt vagyok. Jövök már. Parancsolj. Itt a víz. Már szemetel, már nem bír magával. Jó. Víz, tessék. Dől a lé. Addig közben berakjuk oda előre. Mi kész lesz a pincében, még érlelnem kell? Hello? Jó. Ti kértetek vizet, tessék. Viszont láttojás. Jó. Ja, azt hittem, hogy még a lentivel kell valamit kezdjek, már mondom, akkor megbolondulok. Már elértem a 2-es szintet. Az jó, mert én itt a farming része érdekelne a dolognak. Hops. Jó, legyen hops. Herb. Herb. Ez nem egy tea cucc. Mert ott írja. Jó. Mindjárt jövök. És mi van? Mi hirtelen ez a sok ember? Hát persze, hogy víz kell, mi más? Nyugodjál meg! Neked is víz kell, mi? Mindenkinek víz kell. Jó. Jó, ezt az utolsó vizet kitöltjük. Az előzőből tanulva. Mert most itt mit csináltam?
Itt miért van egy gyertya? Mi van? Ja, ezért be van kapcsolva. Jó, na. Nem bírnak magukkal. Jézus! Jövök, jövök! Most jöttem el onnan. Jó, várjatok, mindjárt kaptok kaját. Nyugalom. Nyugalom, persze. Szarjál oda az út közepére. Nagyon helyes. Majd ez a hülye gyökér, kocsmáros majd főtakarít. Ja, én is arra gyanakszok. Mert nem akartam. Haló! Te itt nekem ne verekedjél, mert meg leszel cipőzve. Visz kell mi? Hát mi más? Tessék, tessék! Parancsolj! Jó, jobban bírom ezt a mennyiségű embert, mint hogy gondoltam. Én egy kicsit megijedtem. Mondom, hirtelen sokan vannak. Jó. No, törölgetünk egyet. Biztos nem lett idegesítő nekik. Esznek, isznek, én meg fönt járok, aztán törlöm. Oké. Neked is víz kell, hát persze. Jó, pillanat. Jövök már. Tessék. Na. Jó, van alakul azért a pénz, és már legalább egy aranyat elértük. Akkor most nem akarok nagyon költeni semmire, mert inkább majd akkor az ilyen magokat, meg az ilyen ökölségeket megveszem majd. El tudjam ültetni. Na. Lecsapta a földre a korsót. Apofátlan. Nem is árulok korsóba semmit. Még. Retkesednek az asztalok. Mindjárt jó? Várjál. Azt akartam megnézni, hogy egyébként a staff mennyibe kerül. Fel akarok venni embert majd idővel. Csak jó lenne úgy kalkulálni, hogy mégis mennyibe kerülhet. Meg hogy hogyan van a bérezés. Mert hogy fogalmam nincs.
Jó. Egész jó értékeléseket kapok. Még most így az elején. Gondolom akkor elégedettek. Jó, tessék itt a vized. Neked mi kell? Ilyen pulutyka, megkapod. A hirtelen igen sok szemét lett itt. Random csapkorászok egyet a fölmosóval. Jó, az elején még egyébként itt csend volt, most már azért hangzavar. De most tudatosul bennem, hogy nincs zene. Jó, hogy erre is figyeltek a készítők különben. Többen vannak, akkor nagyobb hangzavar van. Ja, hát igen, ez egy fogadó. Ja, nagyjából befedi. Ja, így jó lesz. Tessék, srácok, kis meleg. Öt. Kocos az is. Jó. Fölmosunk. Tessék. És törlés. És nem is volt annyi elégedetlenkedő. Szerencsére, még senkit nem kellett felpofozni. Tök büszke vagyok. Ne, kellett megszólalni, hol vagy? Ott vagy. Ne. Hát így kifele akkor. Takarodj, taka van. Ne, minek jártatom a számat fölöslegesen. Nem számít. Jó, tessék, víz. Neked is. Jó, de szépek lesznek itt az asztalok. Csodálatos. Jó. Tessék, tessék. Nyugalom. Adom már, adom már. Senki nem marad szomjas. Hol vagy? Nyugodj meg. Hát meghallották. Ez egy jó is, mert következőnél itt, amikor ide fogom megcsinálni az asztalokat, akkor ezek szerint oda is elég lesz egy középre. Többé meg maximum díszítésnek. De akkor így elég nekik a fény. Persze, hogy víz kell mindenkinek. Nesze! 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 Tessék! Na. Nem sokára, srácok, bezárok, úgyhogy...
Most kérjetek. Parancsolj. Hát pedig te intelligensnek tűntél. Nem menekülsz? Véged? Úgy forgatom azt a felmosott, mint még soha senki ezelőtt. Jó. Nem ám alkohol. Rázadhatom őket itt az egészséges életmódra. Ott van bogyós pulutyka vízzel. Kell lenni egészségesebb. Na. Figyelj, 2 aranyt elértük, srácok. Én bezárok. Utolsó köröket még kiadom. Amit esetleg akarnak, aztán annyi. Ennyi. Úgy látom, elégedett mindegyik. Teljesen jó. Na, ésszel, srácok. Jó. Feltöltjük a bucketokat. Nagyszerű. Azt nem tudom, craftoltunk ide valamit? Nem, mi? Most nem. Ah. Jó. Oké. Tüzet lekapcsoljuk, ne égjen fölöslegesen. Jó. De akkor hova tűnt el? Mert 4 volt, utána lett 2, úgyhogy nem használtam. Hát ez jó kérdés. Azaz, csinál csak. Na, folytassuk. Mentsünk egyet. Na és ez volt az. Akkor most rámentek a 4-esre mondjuk. Jó, mert maximum, hogyha eltűnik a mentés, csak 1 nap veszik el. Mindig jobb, mint hogyha az egész elvesznek. És ilyenkor kész és instant. Az jó mondjuk. Bitter hops. Jó, hogy ehhez kellett az egyszem hülyeség. Á. Értem. Ja, tudom, hogy kész a pincébe, csak nem akarom kiszolgálni, mert mint hogyha azt írta volna, hogy minél ezért annál drágább. A farm idő van. Ja, most ilyen zöld.
Vagy kivegyem most? Hát vegyük ki, mi baj lehet. Betesszük a helyére. És akkor azt be kéne töltenem valamelyik sörcsapban, jól gondolom. Legyen mondjuk ez. Ez legyen ilyen barna. Sőt, ez legyen arany. Elnézést, csak orrot fújtam. Jó. Már az üzél vissza. Alakul. Hol legyen a farm? Az lehetne valahol itt akár. A ház mellett erre. Gondolom ez is ki kell vágni minden ilyen ökörséget. És akkor itt hogyan kell ásózni? Dig and remove grass. Igen. Most ezt nem igazán értem. Jó, de itt az ásó. Én értem, csak... Ja? Jó, értem, mi a probléma. Aha. Hát ez jó lesz. Hát kattintok, vagy F1 nyomok, igazából oly mindegy. Na. Jó. Folytasd. Nyom neki. Hát vagy 3 sor ilyen izét csinálok most. Nem tudom mennyi kell majd, de... Az a biztos. Négy, 5. Elrontottam. Inkább teát csinálnék amúgy inkább, mert... Már akkor elvileg azt is meg tudom venni. A tealevelet, vagy magot, vagy valami hasonlót, jó? És... Ó, ha minden itt neki. Nem semmi föld lesz itt. Kukorica.
Ja, gondolom, akkor először ezeket kell mindenképp elültetni. Aha, igen. Jó. Jó, itt végig szaladunk. Itt kimaradt. Kicsit olyan bonyolult azért ez a... Nem olyan egyszerű. Az ember gondolna. Jó. Oké. És így is van. Elvileg ennyi. Na nézzük ezt a kukoricát. Time in 3 stage. Three stage. Így jó, nem, hogyha így egymás mellé rakom. Jó, itt milyen magot kell vegyek? Mi ennek a neve? Aroma Hops? Nem hiszem. Herb. Bitter Hops Seed. Te a seed. Gondolom ez kell. Akkor az a te a seed lesz az, jó. Hát vegyünk vagy egy 40 darabot, nem? Ez egy darabig csak elég lesz. Hát ja, biztos benne, hogy nem egy hónap. Azt annyira nem lenne megérős. Oké, akkor ez itt eldödörög magának szépen. Jaj, gyorsan kicselkányozunk mindent. Aztán még arra kis időre megnyitunk. Viszont akkor nem be tudom füvesíteni, hogy ott is nőjön fa. Most már van hozzá cucc. Az mondjuk elég jó. Na. Alakul ez szépen. Csak attól félek, végén tényleg annyi minden lesz, hogy nem fogom tudni megegyezni, hogy miből mit kell. Jó. Ez kiszedve. Ezt nem tudom, érdemes lenne. Nem az, hogy zavar, mert látom, hogy nő vissza. Hanem, hogy hamarabb nőjön fa. Bár mondjuk most elég jól el vagyunk látva, úgyhogy annyira nem aggódok, hogy kifogynék. Úgyhogy szerintem most ez így jó lesz.
Majd idővel visszanő. Ja, itt van, ezt kerestem. Szél az fontos. Ja, igazad van. Csak ezt, hogy a sörhöz is kell, vagy 8 fél alapanyag, hogy ezt kell még megtanulni meg, hogy mihez mi kell. Utána meg igazából már egyszerű, hogyha tudod, hogy mit akarsz termelni. Csak így ugye az elején még kicsit annyira nem. Ja, itt már meg is van. Oké. Picit még nyissunk ki. Na. Hát, hogyha már megjött, akkor ültessünk. Ez elég lesz valamire amúgy? Hogy ez rohadt kevés lesz. Ó. Igen, úgy gondoltál, hogy ha talom leszek, akkor az remek. Ha még egy kell, mert zavar, hogy ott nincs. Nem, jó lesz ez így. Hát ez nem is kocsma lesz, hanem teaház. Nem baj, annyi kell. Ja, és ehhez nincs már ilyen bitter hopszom. Még azt is tudnék venni. Bitter hopszot, meg ale valami. Megnézem, hogy mennyi lenne. Akkor valóban egy darabig el leszek teával. Jó, az nem baj. Bitter hops, 7 ezüst, azért meg 2 ezüst. De azt mondod, akkor ez jobban megéri, mert ez többet ad. Jó. És az a hülyeség. Várjál már, most 5 ezüstbe kerül. Úgy meg tudjam csinálni a sört. De a sört azt meg egy vagy 2 ezüstért tudom eladni. Az annyira nem megérős. Vagy én értettem valamit félre? És itt tudom megcsinálni a teát. És egy ezüstért tudom darabját eladni. Ízesítés nélkül. Ízesítem, akkor többet is. Jó, az mondjuk jó. Ja, ez kéne, az a hülyeség. Aha. Jó. Úgy egy élesztőből hússör lesz. Tényleg. Igazad van. Nem mondasz hülyeséget.
Jó, egy kis időre nyissunk ki. Addig is jönnek legalább. Lesz egy kis plusz pénz. Na. Jöttek az első páciensek. Ja, csapolni kell. Tessék, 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 tessék. Cseles vagy, neked víz kell. Jaj, már kezded? A hülyeséget. Nyugodjál meg. Egy sör, 2 víz. Jézus! Vizet ki kell venni. Nincs mese. Hát ez így egy szívás. Jézus! Nem lesz idő semmire. Mi kell? Sör. Az van nálam. Egy víz, 2 sör, így fogom nyomni. Vagy ezért 2 víz, 2 sör. Jó, pillanat. Tessék. Na. Tita. Ja, nem erjedt. De azon gondolkozok, hogy ha tovább erjesztem, akkor még drágább lesz, ugye? Mert akkor lehet, hogy azokat behagyom. Lenne a pincébe. Lehetőleg minél drágábban tudjam eladni. Már gondolom, hogy érné meg. Úgy gondolom én. Jó, várjatok, jövök már. Hozom a sört. Tessék. Nem is a bonyolult, ez csak rá kérni a ritmusra. Hirtelen itt is megijedtem. Nyugodj meg. Hogy tapogott a kis lábaival? Türelmetlenkedik. Hát azért most tavarodat jól nyakon csapom a süzével, felmosóval. De így ez egy gyorsabban jön a lóvé. Nálam itt nem lesz rendetlenség. Tessék. Jó. És most 50 pontot adnak. Egyre jobb. Na, titeket még kiszolgálok, azt ennyi volt, gyerekek. Ó, nagyon jó, 3-as repu. Jó, srácok.
Na jó, ennyi volt. Mert még le is kell majd feküdni, aludni. Jönnek ám a repopontok. De ezt a kalendárt, ezt egyébként nem tudom, hogy miért vetette meg velem. Így ez reputációs 8-as szintől fog jönni ez a hülyeség. Trendek? Aha. Jó. X gombbal érek el saját... mi ez? Cleaning. Haggling. Ez mi az Isten? Crafting. Jézusom, bartending, van itt minden. Ez micsoda? Hát nem tudom, mire lenne érdemes. Barkeep. Sprint speed. Farming yield, ez az, hogy gyorsabban nőhet az utc. Lehet, hogy hülyeség. Crafting speed. Ez nem tudom, mi lehet. Better. Legyen ez. Menjünk rá erre. Megtöltöttük sörrel. Aha. Aha. Legyen a takarítás. Meg legyen a bartending. Jó. Akármi is legyen ez. Oké. Levesek. Akarok én levest csinálni? Nem akarok. Semmi ilyesmit nem akarok. Jó, egyelőre így jó. Nem tudom mi ez. Hagyjuk ennyibe. Oké. Select, hú. Jó, aludjunk egyet. Form, oké. Aha. Ja, akkor jól sejtettem, ez ilyen vételeladás cucc lesz. Akkor a hülyeséget nem csináltam vele, úgyis vásárolom ezeket a magokat, meg a mindent. Nézd meg, ezt itt hagytam. Hát szörnyű. Jó. Gyors bányakör. Aztán mehet a következő nap. De először megnézzük, hogy áll a sör. Egyiket behagyom érni. Na most ez kész. Ez miért sárga? Ennek baja van? Hogy ennek mi lehet? Ja nem, most lett jó. Aha. Na, egyiket benne akartam hagyni, csak nem tudtam elkezdeni, mi az Isten baja van. Ja, gondolom, hogy be kell tölteni újra. Oké. Jó, macskának még van vize. Megsimizzük. Ha más nem is, de legalább a szenet kiszedem.
szenet meg a vasat. Igen, tudom, mert mutatta. Csak valamiért nem látta te is, hogy sárga volt, ott nem akart az igazságot. Mindegy, meg lett oldva. Hát jó, mert akkor nagy ritkán itt csinálok sört, meg mit tudom én, ilyen egyéb italokat. Azt tudom behagyni érni. Mert addig el lesznek teával. Jó, azt fölvettük. Következő. Ez jó sok vas van. Hát nem tudom, ennek van-e értelme, mert jól tudom, ebből csak ilyen disztárgyakat lehet csinálni. Bár mondjuk az is kelleni fog, úgyhogy... Igazából jöhet. Akkor behagyom. Te az úgyis csak levél kell, mint mondottad. Most abból is elköltöttünk 70 ezüstöt. De hát abból akkor jóval több lesz. Akkor az befektetésnek nem volt rossz. Na, ezt a napot még lenyomjuk, aztán akkor már ennyi volt szerintem. Legközelebb meg majd folytatjuk. És ezt honnan fogom tudni, mikor jó? Ezt valamivel jelzi majd, vagy? Hát csak jelzi. Na mindegy, kinyitunk. Ja, lassan leégnek a gyertyák. Na. Gyertek, rohamozzatok meg, úgyse bírjátok ki. Valami dobjál a földre. Akkor te. Első emberek valamit ledob, annak ingyen van. Csak átvertelek. Most ültél, azt már mondod a magadét? Egyedül ülsz ember. Na most ilyenkor mi van? De rendes, megvárd, hogy kiadjam neki a sört. Elfogyott a kaja. És igen, most mint hogyha gyorsabban csinálna egyébként a takarítást. És miért kapok egyébként XP-t?
Úgy femeltem az elbetűt, majdnem eltört az ujjam. És ennek ellenére mégis felállt és oda ment hőbörögni. Igen, kész lenne, csak nincs olyan cuccom hozzá. Majd vannom kell. Ja, elégetett van délután kapok XP-t. Ah, az jó. Viszont meg szoktak velem elégedni, úgyhogy nincs vele baj. Na. Te picit föltörlöm, összevárjatok. És föltöröltem a pisit, csak mondom srácok, a következő elégetetlen vevőt azzal fogom elverni. Készüljetek. Ez csak ilyen tájékoztató jelleggel mondom. Na. Senki nem akar? Senki nem akar balhézni? Jó, tessék. Jaj, meg akartam nézni, mennyibe kerül a személyzet. És akkor egy vendég, egy XP? Vagy hogy kell ezt számolni? És mi van? És nem volt mindegy, hogy melyik sört adom? Szerintem csak tálca van a kezemben, de egyébként... Nem fogadja el. Mert az csak úgy jelzi, hogy látod? Azt nem mutatja izén. Pöttyel. Ez miért lehet? Szóval nálam egy sör, amit nem lehet használni. Hát ez remek. Na. Na jó van. Húgyos mappal elverlek. Véged van. Lehetsz az a sírni anyáéknak. Aha. Az mondjuk lehet. Megnézzük. Jó, vissza. Jó, 2 sor. Na, hopp, várjatok srácok. Várjatok, már akció van. Hű. Ne. Ott van a. Kellett ez neked? Kellett.
Ó, már teli vagyunk lóvéval. Hát micsoda? Ilyenkor kell, mert aztán meg beindulnak, azt nincs rá idő. Jó. Neked kis kaja. Sőt, lehet egyébként lassan be is zárok. Mert lassan szerintem kész vannak a dolgaim. Na nyugodjál. Jó. És ezt hogy fogjuk tudni learatni? Simán ezzel a kaszával? Vagy sarlóval? Gondolom. De ez csak akkor engedi, hogyha már kész vagy, akkor is letom, amikor még habakba sincs. Megfogtalak? Na, ez volt a cél. Húha, elfogyott a sör. Akkor vissza az alapokhoz. De nem baj, holnap már teázhattok, srácok. Keine pánik, ich bin Zoro. Hopp. Macska meg itt szomja a hal szegény. Az a helyzet, kipróbálnám, csak bukó lenne, ha elbuknám. Termést. Jó, kis füzecske jelentre. Tessék parancsolni. Úgy, edd azt a moslékot. Legfinomabb lehet. Kitöltögetjük szépen. Oké. Tessék, tessék. Már jó retkesek az asztalok, nem figyeltem. Jó, várjál. Már kész rendben vannak az asztalok, majd megyek kiszolgállak. Pillanat. Ne aggódjon itt senki nem fog éjjel maradni. Arról gondoskodok. Jó.
Van nálam egy sör. Sőt, tudjátok mit? Ti is menjetek haza lassan. Majd menjetek haza lassan. Úgy. Az igen. Még a végén oda ledobtak mindent, ami kezükbe volt. A padlóra ledulván. Lóbelt. Jó. Hát ezt gondolom az holnapi. Miért jött? Ja, igen, ezt akartam megnézni. Hatos taverna szint. De egy sutyomba lehet látni, 8 ezüstbe kerül óránként. Ez 3 ezüst lenne óránként. Azt nem tudom, hogy... Ő csapos? Aha. 3 ezüst az még nem is lenne olyan sok szerintem. Azt tudnám bírni. Még az alapokkal is. Hát nem még, hogyha majd a tával, meg a többi cuccal. Az jó. Csapost igazából be tudnék vállalni már most, és akkor csak a vendégekkel kéne foglalkozni. Már hogy az asztalokkal, meg a kiszolgálás. Mert hogy kivinni. Akkor legalább itt már nem kéne bóckodni. Na. Jó. Hát akkor... alszunk egy jót. Nem is kell megcsinálni az ágyat. Igen, mert az volt ott ilyen zöldessel. Szerintem ezek majd készen. Aha, Harvest, írja is elbetűvel. Király. Akkor ami kész, az elbetűvel Harvest-elhető. Na. Ó, hát ez így tök jó. Ja, de mindegy, ezt majd le kell szedni a következőnél is, mert ezt a lapot már nem játsszuk le. Azt nem tudtam leharvestelni a búzát. Vagy a kukoricát azt csak így le lehet szedni. Ja, nem merem megütni, mert akkor kijön a teós. Mindegy, akkor majd teával együtt. Le lesz szedve. Egy napot már kibír. Jó van, srácok, fiúk, lányok. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, köszönöm, hogy velem tartottatok ma is. Sziasztok!